Na akkor nézzük meg, ugye van egy olyan történet, hogy Jézust keresztre feszítették, nem? Mit csinált Jézus? Mi volt a feladata Jézusnak? Tudjuk? Egy nagy tanító volt, így van, neki az volt a küldetése, hogy a szeretet tudását bevezesse, elindítsa az emberiség számára. Tehát elindítsa, tehát hogy az a tudás az tovább menjen. Jó? Tehát a szeretet tudását. Ehhez ő kapott minden felső segítséget, tehát az ő teremtője segített neki abban, hogy ezt a küldetést végre tudja hajtani, tehát az ő élete úgy alakult, hogy ezen a küldetésen végig tudjon menni. Jó, és ehhez egyengedték az útját. Végig a teremtője egyengedte az útját, hogy ezt meg tudja csinálni. Kezdettől fogva ugye kiválasztott volt, és ezért ugye olyan helyeken tanult, ahol beavatták a tudásba. És beavatták a mágiába is. Tehát a mágiába is beavatták. Tehát ő megtanult olyan dolgokat, olyan képességei lettek, hogy képes legyen mondjuk a teremtésre. A gondolat átvitelből anyag teremtésére. Tehát a gondolattal képes legyen megváltoztatni valamilyen anyagot a gondolattal. Ezt meg lehet tanulni a Földön jelen állapotban is. Vannak ilyen helyek a bolygón, ahol ezt meg lehet tanulni. Jó? De nyilvánvaló, hogyha az emberek tudnák, hogy hol vannak ezek a helyek, akkor nagy baj lenne, mert most mit csinálnának az emberek ezzel a tudással? Visszaélnének vele. Egyértelműen. Tehát Jézus egy olyan ember volt, aki nem élt ezzel a tudással vissza. Tehát ugye ő végig rögtön az első pillanattól kiválasztott ember volt. Hát hogyha valaki kiválasztott, akkor, és ez már rögtön a legelején kiderül mondjuk a családi leszületésnél, akkor már kezdik egyengetni az útját onnantól kezdve, hogy megszületett. Tehát megszületett. Mit jelent ez az egyengetés? Ez azt jelenti, hogy lehetőleg kiveszik abból a környezetből, ahol elnyomnák azt a gyereket. Ugyanis ha egy gyereket elnyomnak kicsiként, akkor felnőttként gondjai lesznek a kiválasztottságával. Tehát hogyha túl sok elnyomást kap gyerekkorban, vagy egyáltalán valamilyen szintű nagy elnyomásokat kap, akkor komoly gondjai lesznek ebben a kiválasztottsággal, és nehezen fogja tudni teljesíteni a kiválasztottságát, mert állandóan felnőttként bekattan. Tehát egy olyan ember, aki felnőttként bekattan, az nehezen tudja végigvinni azokat a feladatokat, amit neki végig kell vinnie. Tehát az embernek ahhoz, hogy kiválasztott dolgait tegye, ahhoz vagy olyan neveltetést kell kapni, ahol nem volt elnyomás, vagy meg kell tanulnia hosszú-hosszú éveken keresztül azt, hogy hogyan uralkodjon a saját érzelmein. Az pedig nem így működik. Nekem ez a második volt, hogy az ember megtanuljon az érzelmein uralkodni teljes egészében, és nem rövid időszak, tehát nem rövid időszak. Na szóval a lényeg az, hogy Jézusnak voltak olyan képességei, ami fölemelte az átlag fölé jócskán, és például olyan képessége, hogy megkapta információként, hogy mi lesz. Tehát mi lesz. Tehát ő olyan információkat is kapott, amit nem tanult, ami ahhoz kellett, hogy jelen helyzetben a legjobban oldja meg azt a dolgot, vagy azt a helyzetet, amit meg kellett oldani. És ő például tudta előre azt, ezt a Biblia is leírja, hogy vele mi fog történni. Na most ha egy olyan ember, még ha szeplőtelen fogantatással
lett nemzve, akkor is félisten. Nem Isten, félisten. Mert az anyja ember. Tehát ha valakinek az anyja ember, akkor onnantól kezdve már nem Isten, csak félisten. Jó, úgyhogy maradjunk ebbe. A mai vallás Jézust Istennek tartja. Tehát az Istennel egy rangúvá tette. Amikor én vallást tanultam még általános iskolás koromban, akkor még erre nem volt jellemző, hogy Jézust Istennek tartották volna. Ez valahogy azóta kialakult. Na szóval Jézus egy félisten volt, ha nem volt apja, és szeplőtelen fogantatással született. Nem tudom, a történelmünkben, a magyar történelemben ki tudja, hogy ki született még szeplőtelen fogantatással? Nem. Álmos, így van. Álmos vezérünk, így van. Tehát Álmos vezérünk anyja Emese, és Emese szeplőtelen fogantatással szülte Álmos vezérünket. Jó, ez csak úgy, hogy tudjuk. Na szóval, tehát akkor még jellemző volt, hogy az istenek azok lejöttek lélek mi voltban, nem kellett testbe lejönni, és megtermékenyítettek nőket. Jó, tehát akkor még voltak ilyenek. És Jézus is egy ilyen születésből lett gyakorlatilag. Tehát félisten, ami nem rossz, mert azért félisten az több, mint az ember. Na most akkor nézzük tovább ezt a kérdést. Félistenként ugye kapott információkat föntről, és tudta pontosan azt, hogy mi várható. Az, hogy mi lesz, azt nem tudta, csak azt, hogy mi várható. Jó? Miért nem tudni azt, hogy mi lesz? Azért, mert a jövő az mindig több esélyes. Én kaphatok egy ilyen információt, hogy mi várható, és akkor tehetem azt vagy amazt, és akkor az lesz, ami várható. De ha nem azt teszem, akkor nem az lesz, ami várható. Nem tudom, világos-e? Na szóval lényeg az, hogy ő pontosan tudta, hogy mi várható. Na én meg azt tudom, hogy egy olyan lény, amelyiknek az a küldetése, hogy a szeretet tudását juttassa el az emberiség számára, már pedig nekem ez a küldetésem, akkor az a lény nem teszi ki magát annak, hogy elfogják, és fölakasszák a keresztfára. Mert akkor azt úgy hívják, hogy öngyilkosság. Jó? Mert ha én mártírrá válok, akkor az gyakorlatilag az én választásom, hogy legyilkoljanak. És akkor hogy teljesítem be a küldetésemet? Tehát Jézus nem teljesítette volna be a küldetését, ha Jézust keresztre feszítették volna. Na most nem Jézust feszítették keresztre, hanem Júdást. Igaz, hogy mind a kettő J betűvel kezdődik. Ezt Jézus után kezdték el híresztelni, és ha most ön megkérdez valami tényleg vallásos embert, aki mondjuk teológiát tanult, és akkor azt mondja, hogy hát de miért nem Mohamed, vagy miért nem Buddha, és miért nem ugye a Korán, vagy miért nem a buddhizmus, vagy miért nem hogy hívják a mohamedán vallást? Milyen vallásuk van a mohamedánoknak? Iszlám. Na, miért nem az iszlám? És akkor mit mond egy hithű keresztény, ugye katolikus mondjuk, ne keresztényről beszéljünk, hanem katolikusról, azt mondja, hogy hát egyik sem támad fel. És én már ezt több hithű katolikustól hallottam, hogy ez volt rá a válasz, hogy Jézus azért több, mint Buddha, vagy azért több, mint Mohamed, mert ő feltámadt. Tehát gyakorlatilag kreáltak neki egy feltámadást, hogy az emberek jobban elfogadják. De én szerintem Jézusnak nem kellett kreálni egy jobban elfogadást, és pont az volt, hogy nézzük meg, hogy
mit szúrtak ki vele a papok? Jó? Hát eleve 33 éves kor utáni tanításáról mit se tudunk, nem? Pedig ő utána még egy csomót tanított, nem ott ahol fel akarták akasztani a keresztfára, nem ott, hanem szerte Európában. Erről nem tudunk semmit. Akkor mit csináltak még a papok Jézussal? Fölrakták őt a keresztfára, és azóta az emberek úgy látják, hogy ott szenved fönn a keresztfán, nem? És akkor ezzel mit értek el? Elérték azt, hogy Jézus is szenvedett. Jézus szenvedett, akkor a te szenvedésed Jézus szenvedéséhez semmi, hát akkor szenvedj te is. Világos ez? És akkor elfogadták az emberek, hát tényleg, hát engem nem feszítettek keresztre, tényleg mennyivel rosszabb volt Jézusnak. Hát az én szenvedésem az semmi ahhoz képest. És akkor így elfogadták azt, hogy ráerőszakolták az emberekre a szenvedést, és a szenvedés ellen nem lázadtak az emberek. És ebben a legnagyobb bűne Konstantinnak volt, Bíborban született Konstantinnak a 300-as években. Tehát én azt hiszem, a bolygón nálamnál talán jobban nem tudja senki azt, hogy egy olyan ember, aki arra hivatott, az a küldetése, hogy eljuttassa az emberiség számára a magasabb rendű tudást, márpedig a szeretet tudása az az, akkor nem áldozhatja föl magát, hanem fogja és odébb áll. Neki lehetősége volt arra, hogy odébb álljon, mert megkapta az információt fentről, hogy ezt tervezik ellened, állj odébb. És ő odébb is állt. És a papok gyakorlatilag az egészet, illetve hát akkor még nem is papok, mert ugye, mit tudom én, a követői azok nem papok voltak, tehát ugye apostolok. Tehát az egész történet az úgy ahogy van, ez a része, a 33 éves kortól való rész, a keresztrefeszítéstől az úgy ahogy van, az egy nagy kamu, az emberek hülyítésére csinálták. Tehát olyan nincs, hogy egy ember, aki arra van hivatva, hogy embereknek tudást adjon át, méghozzá olyat, amit tudnak használni, és ez pedig a szeretet tudása, akkor ő föláldozza magát. Hát nekem ezt nem mondja senki. Ilyet nem tehet meg, mert ha megteszi, akkor az öngyilkosságnak minősül, és a gyilkosság az főbejáró bűn. Ki az, aki úgy gondolja, hogy egy magas szintű lény, akit úgy hívnak, hogy Jézus, az nem tudta, hogy mi az, hogy főbejáró bűn? Ugye azt tudjuk, hogy az öngyilkosság az főbejáró bűn. Teljesen mindegy, hogy valaki gyilkol vagy öngyilkol, főbejáró bűn. A gyilkosság az főbejáró bűn. És gyilkolni csak embert lehet, mert bármi mást ölünk. Tehát bármi mást ölünk. Gyilkolni embert lehet. És ha ő legyilkoltatja magát, tehát hagyja, hogy legyilkolják, akkor az öngyilkosság. Tehát egy olyan lény, magas szintű lény, amely tudja azt, hogy mi várható, ha nem lép, akkor az öngyilkos, ha nem teszi meg azt a lépést, amit meg kell tennie. Oké? Tehát ugye nekem is van egy olyan lehetőségem, kaptam egy olyan lehetőséget ugye a teremtőmtől, hogy információkat kapok azzal kapcsolatban, hogy
mi van, mi lesz, mi volt, és ha fölmerül olyan kérdés ami az élet vagy az emberrel kapcsolatosan, akkor mondjuk általában pár másodpercen belül megjön a válasz, legkésőbb mondjuk 3 percen belül, de az mostanában ritka hogy 3 percnek el kell hozzá telnie, régebben ez általában annyi volt, azóta jobban kifejlődött a vevő képességem, tehát nem ők válaszolnak hamarabb, csak én veszem hamarabb az adást, és ez nem mese, vagy mesehabbal vagy valami, hanem ez tény. Tehát akik itt vannak és régebben együtt működnek velem, azt tudják, hogy ez így van. Jó, és Jézusnak is volt ilyen adottsága, meg más is természetesen, és ő pontosan tudta azt, hogy mi várható, és nem tehette meg azt, hogy ő föláldozza magát. És akkor nem, tehát az, hogy mit tudom én, ő fölvállalta az emberiség bűnét, az egy akkora kamu, tehát ennél nagyobb hülyeséget a papok ki se találhattak volna. Tehát ez a magyarázat rá, mert hogy miért azóta nincs bűnözés, vagy mi? Hogy fölvállalta. Tehát azóta akkor a bolygón nincs bűnözés, nem? És ezt vannak emberek akik ezt az ökörséget elhiszik. Hát akkor lenne ez így ha azóta nem lenne bűnözés, világos? Vagy nincs bűnözés, vagy van? Jó, tehát tessék egy kicsit átgondolni azokat a dolgokat amit most hallottak tőlem ezzel kapcsolatban. Az emberben van egy ilyen belső hang a lelkünkből kifolyólag, és a lélek pontosan, mindenkinek a saját lelke pontosan tudja a választ. Jó? Ne higgye el azt amit én mondok, de azt se higgye el amit tanult vagy olvasott, hallgasson a saját lelkére, és a saját lelke adja meg a választ avval kapcsolatban, hogy az-e az igaz amit ön olvasott vagy amit ön tanult, vagy az-e az igaz amit tőlem most hallott. Jó? De egyébként gondolja végig, most így logikusan, egy kis logikát, az érzelmét hagyja kívül, azt amit tanult eddig hagyja kívül, és gondolja végig mi a logikus. Hát logikus az, hogyha valaki kap információt, és neki az a dolga, hogy minél több tudást vigyen el az emberek felé, akkor nem hagyja, hogy legyilkolják. Világos ez? És ugye az emberek mindig megkérdezik, amikor ezt tanítják, meg a gyerekek is, mikor a gyerekeknek tanítják, mindig megkérdezik, hogy ha Jézusnak olyan képességei voltak, akkor miért nem akadályozta meg, hogy meggyilkolják? Mert teljesen logikus. És ezt mondom, mikor tanultuk, ott megkérdeztük a paptól, aki tanított minket. És ez nem csak mi esetünkben, ha felnőttek tanulják ezt a részt, vagy gyerekeknek tanítják, mindig van olyan, aki megkérdezi, de hát hogy akkor a képessége volt a Jézusnak, akkor miért nem tett valamit az ellen? És erre a válasz az, mert ő átvállalta az emberiség bűneit. Aha, anyátokat, azt. Igen, és azóta nincs bűnözés, és ezt miért nem kérdezik meg? És kedves drága papbácsi, és azóta miért nincs bűnözés, vagy miért van? Ha átvállalta a bűnöket, akkor azóta nem kellene bűnözésnek lennie, nem? És változott valamit ez? Ez a kérdés. Romlott a helyzet, nem javult, főleg mostanában. Na most oké. No szóval ennyit szerettem volna ezzel kapcsolatban mondani, éppen haragoznak is erre, pont hallom. Úgyhogy pont a katolikus templomban jön a harang. Tehát a szeretet tudása, amit Jézustól eltitkoltak a 33 évtől haláláig, és abból ami mondjuk
21 éves korától 33 éves koráig történt, abból se sokat tudunk. Hát ha megnézzük a Bibliában, Jézus idézet alig van, az apostoloktól idézgetnek. Az ember esze megáll, komolyan mondom. Nem Jézustól idéznek, az apostoloktól. Tehát már ilyen kézen közön keresztül idéznek. Nevetséges.